Jó reggelt kívánok mindenkinek, szevasztok srácok, üdvözletem. Fantasztikus, erotikus péntek ez a mai, hogy így mondjam, ha hiszed, ha nem. Jelentkezünk. Látod, Jani, ez a nagy probléma. Na miért? Látod, mert te vagy az, aki ezeket észreveszi, mert nem figyelsz arra, hogy mondok. Dehogy nem, azt mondtad, hogy egy csodálatos péntek reggel van. Látod, azt mondtam, hogy erotikus, bazd meg, és te ezen nem akadtál fent, csak azon is sötét a kép. Érted? Látod? Jó, látod? Megzavar. Látod? Ezek gyakorlatilag ilyen kis indikátorpapírok, lakmuszok, érted? Amit így mártogatunk a vízbe. Ez azért nagyon durva, ha belegondolsz. Azért itt van. Na, boldog kávét, meg mindent mindenkinek, ahogy érzitek. Már is péntek van egyébként. Remélem, jól telt a tegnap este. Ettől függetlenül, milyen volt az Apex? Egész jó. Egész jó. Na, ugye. Meg mondtam is a stream végén, hogy nagyon sokat változott a játék. Mióta utoljára játszottam. Ez eleve új map van. Másolgozunk? Nem. Hát új map. Teljesen új map. Meg, hát ami inkább jobban változott az az, hogy aki még mindig Apexezik, az nagyon jól játszik. Tehát, hogy így megnőtt a skill gap. Igen? Hogyha így egy kezdő játékos beugrik. Vagy csúszik. Vagy ugye? Csúszik, igen. Nem lesz egyszerű dolga. De amúgy hozzá lehet szokni, és kellő gyakorlással amúgy össze lehet azt hozni. De ja, na. Nehéz. Basszó, örülök, hogy jó volt. De két kört nyertük egymás után. Volt olyan. Hihetetlen. Szerintem. Hát mondjuk figyelj. Mezoflexion csatlakozott hozzá. Igen, láttam. Tehát így behoztam a streamet, csak megnéztem, mi újság, és pont a váróképernyőn láttam, hogy kik vannak a csapatban. Hogy is így néztem, hogy pereg az Apex. De úgy csatlakozott be hozzánk, hogy fogalmam sincs. Tehát gyakorlatilag azt kell, hogy mondjad, hogy tulajdonképpen ugye elkezdte játszani, és megtaláltad a másik két embert, aki még játszik Apex-el. Nem, hát Blája beszéltem. Szóval azt akarod mondani, hogy tehát két ember sem volt összesen, aki Apex-ezett, keresned kellett valakit, akit hívtál. Nem, biztos, hogy randomok közé bemehettem volna, csak így jobb volt. Durva egyik. Mármint úgy értem, hogy összesen a világon. Jaj, nem, hát játszottak vele sokan. Nem csak három voltatok? Nem. Én azt hittem, bazzak, hogy ilyen 1v1-be, és de amúgy tök durva, mert a waiting time az ilyen 10 másodperc sincs. Hát free. Így, ja. Az fontos, hát egyébként nagyon. Lehet nyomatni neki. Én csak cinkelődök. Srácok, ez volt az Apex. Ez mi ez? Ez? Az a copy-paste. Igen? Copy-pasta. Copy-pasta. Oh! Copy-pasta. Oh, oké. Hát megmondom őszintén, hogy nekem az Ori and the Blind Forest az egy olyan élmény volt, minden szempontból ugye egy érzelmi hullámvasútként üzemelt, hogy hát nagyon-nagyon régen nem volt olyan game, amikor jó, volt, de rég nem volt. Akkor nem nagyon rég, csak rég nem volt olyan game, aminél így elkezdtem játszani, és így eszembe jutott ilyen 5 óra 28 perckor, hogy Jani kezdi az Apexet. Na. Tehát így de... körülbelül ilyen 5 perc volt az egész stream, így az én fejembe, ami azért ritka. Úgyhogy olyan szinten elragadott magával az a játék, hogy már rendesen fájt. Tehát tényleg, hogy még jó, hogy észrevettem magam, mert nem tudom, hogy mikor volt utoljára ilyen. Örülök, de amúgy ez tényleg egy jó játék, és amúgy rohadt nehéz. Igen. Nehéz, meg nem tudom, annyira magával tud húzni, hogy az valami kegyetlen, úgyhogy ez abszolút jól sikerült. Mm-hmm. Kis stream volt, nekem adta. Ja. Meg hát kurva jó zenéje is, meg minden. Néztem ott a stream végén, na. Azért volt egy-két rész, amikor én is itt otthon így szurkoltam. Hát ott már vannak, tehát már azt mondom, hogy az utolsó egy órában már elkezdődött úgymond így a szoporroller, ami gyakorlatilag innentől kezdve csak sokkal rosszabb lesz. Igen. De nem baj. Jó ez így. De jön a Wheel of Wiz. Hát jön, megjön ugye az új game, úgyhogy ez nagyon fontos, ezért is néztük meg. És hogy is van, direkt úgy adják ki, hogy 5 év telt el. Tehát, hogy az első az 2015 március 11-én jelent meg, és akkor most 2020 március 11-én jelent meg a másik. Ami így kurva jó, de ez körülbelül olyan, mint a Lilla lézerkardot megmagyarázni a Star Wars-ba, tehát február 11-ére volt kiírva a játék, és elcsúsztatták március 11-re, de így tervezték. Az utolsó pillanatban rájöttek, hogy
Na, jó lesz március. Így volt tervezve az egész, érted? Amúgy lehet, mert és most megírták. Persze, így volt tervezve az egész, és amúgy, tehát Mace Windunak azért lila a lézerkarja, mert, és lézerkar nem finkar, nagyon fontos, mert neki ilyen vegyes érzelmei vannak, érted? És ő a sötét oldalba is be tud menni, és ezért, tehát ugye ezért ezt a hasztafénykarot választotta. Jó, értem. Érted, ez így van. Ez, tehát ez van megvan mondva, érted? És akkor a zöldek, azok meg, érted? Nem azért, mert megmondta az meg egy interjúban, hogy neki tetszett a lila szín. Nem. Nem azért. Úgyhogy ja, bele lehet magyarázni ezeket a dolgokat, de alapvetően igen, ennyivel van gyakorlatilag csúsztatva no. a dolog. Na, srácok, Devil Fruit, ez egy kicsit durva. Tehát mikor megkérdezed a véleményemet a mai társadalomról, az egy kicsit broad. Amint úgy mond, hogy mi, várj kicsit. Erről már sokat beszéltem. Várj kicsit. Mi a vélemény a mai társadalomról, a normákról, kinek mi a normális a mai világban? Igen, igen. És az életszínvonalról. Figyelj ide, a mai világról az én véleményem az, hogy én nagyon szeretném, hogyha, hát nem is tudom, én mindig is a múltban éltem, és ez nem változott meg most sem. A jelen soha nem tudott meggyőzni arról, hogy olyan fényes jövő felé megyünk, hogy az valami fantasztikus. És hogyha valakinek a jövő az, hogy, hogy hány kamera van a mobiltelefonjában, vagy hogy milyen lesz a jövő évi Intel proci, azoknak lehet, hogy fantasztikus az élete, de nekem az ettől függetlenül csak maga a jövő kép számomra olyan, amivel nem tudok mit kezdeni. Itt a példa. Pont fel is akartam hozni, köszönöm szépen, hogy említetted. Tehát szeretném letisztázni ezt a dolgot, hogy még mielőtt megemlítem. Én nem vagyok homofób. Nyilván vannak radikális gondolatai az embernek, de azt gondolom, mire beérett a fejem, és minek ki tudott alakulni egy véleményem a világról, én teljes mértékig elfogadtam ezt a dolgot, nekem nincs bajom azzal, ki mit gondol, ki miért gondol, stb. Rasszista amúgy sem vagyok. Az még annyira se, pedig ilyet nem illik mondani. Általában nyitottan állok az emberekhez, és próbálom úgy nézni őket, ahogy. De bazd meg! Az, hogy konkrétan nyilatkozatot adtak ki, amiben felszólították Brie Larsont, aki gyakorlatilag egy no-name ember, aki arról híres, hogy ő Captain Marvel, hogy lépjen vissza a karaktertől, mert Captain Marvel legyen egy meleg, színesbőrű színész, de ezt így mondták, érted? Tehát ez így van leírva, mert ez whitewashing of Hollywood. Az milyen világ? De most komolyan. És akkor azt kezdődik, mik a társadalmi normák, mik az elfogadottak? Minden elfogadott. Érted? És innentől kezdve én mondjuk ebben a műsorban bármit mondok, azért engem elő ne vegyen senki. Érted? Mert ha én azt mondom, hogy rám nem vonatkozik semmilyen törvény, mert én kis vonat vagyok, bazd meg, akkor az vagyok. És ha nem tisztelsz amiatt, akkor mész a faszomba. Ilyen világot élünk most. És nem tudom, keressetek rá! Keressetek rá! És én nem akarom elhinni azt, hogy az LGBTQ community-nek ez nem sok, és hogy ők nem akadnak ki ezen. Hogy vannak, akik ezt csinálják. Érted? És tudjátok, hogy mi van? Ez megint a Greta Thunberg, meg az összes szarság, ami van a világon, srácok. Az ok, hogy szeretnék az emberek, hogy nagyobb legyen a diverzitás a világon, hogy ne legyen rasszizmus, hogy fogadjuk el egymást, az egy fantasztikus ok. De ezek az emberek tönkre basszák az egészet. És ellentétet szítanak az emberek között, és azokat, akik nincsenek azon a véleményen, mint ők, még jobban eltolják ettől az egész témától. Ennél nagyobb károkat nem lehet okozni ebben a témakörben, pedig a szándék alapvetően jó. Ugyanezt művelik egyébként bármivel kapcsolatban, érted? A vegán hirdető youtuberek, a környezetvédelemmel kapcsolatban, hogy pergetik azt a nem tudom mi a lófaszt, amit pergetnek, stb. Mindennel, mindent túltolnak. Érted? Mindent túltolnak. Egy normális világban megmondanák Brie Larsonnak, hogy ne színészkedjen, mert kurva szarul csinálja. Nem. Az a baj vele, hogy nem fekete, és nem homoszexuális. Úgy van meg, hogy egyébként olyan szinten woke Brie Larson, mint de a kurva élet. Ezt akartam mondani, hogy ő a legnagyobb. Ő volt az, aki kitiltatta a férfi újságírókat a junkitokról, hogy csak nők legyenek. Érted? Egy ilyen nőt célzol meg, érted?
Attól függetlenül, hogy nem tudom, hogy miért parádézik ezzel, hogy színészeket tiltok, vagy izé. Tehát meghatározni, ki legyen ott a junkitjai, mikor csoda, hogy elmegy valaki vele beszélni. Érted? Azok után milyen fantasztikusan alakított például a King Kongban. Tehát ez most ilyen. De baszki, de ilyen világban élünk. És Devil Fruit, most szó se róla, srácok. Az, hogy milyen világban élünk, én szeretem az életemet, én szeretem ezt a kis szűk világomat, amiben vagyok. De nagyon jól tudom, hogy az óra ketyeg, mint az állat. És gyakorlatilag órák, napok, hónapok kérdése az, hogy ez az egész dolog, amit külföldről hallunk, ez a rettenetes dolog, kiszipolyozza Magyarországot is, és a környező országot is, és stb. És az a baj, hogy az elfogadást teszik tönkre. Ezekkel a dolgokkal. Hát egyébként csak feszültséget szül ez az egész. Meg azzal, hogy az emberek félnek. Folyamatosan félnek. Igen. Érted? Mert az az ember, aki ezt először kitalálta, hogy ő nyilatkozott ki, vagy felkéri Brie Larsont, hogy lépjen vissza a Captain Marvel szerepéről, az volt a baj, hogy nem volt mellett egy csavar, aki azt mondja, hogy bazd meg, olyan hülye vagy, mint a seggem, inkább kussoljál, bazd meg. Igen. És amikor ő azt mondja, hogy feljelenti, akkor meg valami még durvábbat kellett volna vele csináljon. Vagy mit tudom én, érted? Azért, mert tehát ilyen a világban nincs, hogy az ember fél azt mondani, hogy tehát mert azért, mert elítélik, érted? Félje, bazd meg, szerinted nekem bárki véleménye számít. Faszom bele. Én nem vagyok, egyáltalán nem vagyok úgymond egy olyan ember, akit el kéne ítélni feltétlenül ahhoz, hogy hogyan áll a más emberekhez. Hogy így mondjam. Legyen az bármi. Érted? Mondom, én elfogadó vagyok. De bazd meg, erre azt mondom, hogy ez sok. És aki erre nem meri azt mondani, hogy sok, az szépen aláírja ott, hogy hallod, szarok erre a világra, érted? Úgyis, mint megdöglünk, nem érdekel. Ennyi. Tehát ilyen a világban nincs. Há, nagyon gáz, nagyon gáz. Tehát én azt gondolom, hogy igenis meg kéne szabni egy határt. Érted? Annak, hogy hol lehet meghúzni ezt a vonalat. Mert rengeteg ilyen, ilyen probléma van a világban jelenleg. Az a gond, hogy most ha tényleg eljutottunk arra a szintre, hogyha a mai világban valaki fehér, heteroszexuális, és húst eszik, az irodék. Egy utolsó fos. Ez így van. De komolyan mondom. Ez így van, és ezért nem számít, hogy Brie Larson mennyire woke. Igen. Ez vágod? Ja. Ez meg lehet mondva, ott van a kommentekben, hogy egy fehér nő. Tehát rohadtul nem lehet, itt ki nem szarja, hogy mit csinál, húzzon a picsába. Ja. What? És ennyi. Jó, hát, hogyha férfi, akkor véged van, Bence. Tehát véged van. Ja, igen, plusz férfi, tényleg ezt elfelejtettem. Igen, mert ugye igen. Gyakorlatilag ugye az van, hogy ugye megvan, tehát ezekben a communityben megvan, hogy a világot ugye dagadt kövér öreg fehér férfiak irányítják, és emiatt rossz minden. Igen. Ami lehet, hogy igaz. Hát lehet. Amúgy, hogy mármint tényszerűen. Igen. De a világ nem emiatt rossz. Nem. Csak azt nem értem, hogy azért, tehát mondom, megint visszakanyarodunk oda, érted? Hogy az ártatlan gondolkodásomat bántja ez a dolog. Miben lenne más Captain Marvel, ha fekete lenne? Fogalmam sincs, komolyan. Tehát itt a probléma, hogy valaki miért érzi azt, hogy Captain Marvel karaktere változna bármit is, hogyha meleg lenne és fekete. Semmi. Mert egy normális ember azt mondja, hogy bánom én milyen, de te! Te bánod. Neked kell, hogy ne fehér legyen. Akkor most ki a rasszista? De ez nem feltétlenül igaz, hogy nem minden meleg affektál. Tehát nem. Ez nem számít. Egyáltalán nem. Tudok példákat is mutatni. Én ezt egyszerűen nem tudom megérteni. Érted? Tehát egy olyan világban élünk, srácok, olyan kettős mérce van, olyan fostos szar van, érted? Hogy gyakorlatilag, tehát valaki feláll reggel és ezt mondja, hogy neki. Tehát csak érezzétek már az iróniát az egészbe. Nekem az a bajom Brie Larson Captain Marvel-ével, hogy fehér. Én sem értem. És érted? És senki nem kérdezi meg tőle, hogy hello. De ki az, aki így kell fel reggel? De egy dolog, hogy így kell fel reggel. Te mi a faszom ez, ha nem rasszizmus, bazd meg? Hát amúgy az. De pontosan. Ez érted? Fordított rasszizmus. Nem fordított rasszizmus, semmi fordítottság nincs ebben. Ez rasszizmus. Hát de amúgy az, de amúgy tényleg. És ez nem baj. Ez nem baj, mert érted, az volt, hogy hát tudod, mi volt. Ez hihetetlen, de érted? Komolyan. Tehát ez egyszerűen hihetetlen. Hogy lehet az a bajod valaki? Érted? Persze, hogy azt mondanád, hogy hát hallott, azért nem meglepődtem, hogy ez a karakter amúgy kínai. Igen. Te mocskos szemétláda, azt meg a vírus is sújtja őket, nem sok a pofád. Stb. Igen. Menne a cucc. Na mindig. Ez olyan, mint hogy tényleg azt mondanál valaki, hogy tök jók amúgy a Jackie Chan filmek, csak zavar, hogy ázsiai a főszereplő. Igen, mert amúgy szerintem sokkal jobban néznek ki, igen, egy fehér emberrel. Vagy egy afrikaival. Vagy egy afrikaival például. Szerintem sokkal jobban működne a film, és így. Hogy lehet ilyen fasságokat beszélni? Nem tudom. És az a durva egyébként, a durva az, hogy ez
ez egy vita téma. Ez a legdurvább ebbe a világba, srácok. Hogy ez a beszélgetés, amit mi most itt folytatunk, értitek? Mert azt mondják, hogy minden csak egy vélemény. Ez nem vélemény. Ne. Ez nem vélemény. Ebbe a dologba valaki így ebbe a formába beleköt, hogy de igen, izé, az egyszerűen nem normális, érted? Nem normális, és felesküdött arra, hogy tönkre bassza az egész társadalmat ezen a világon. Akinek ezzel így nincs gondja. Nagyon helyes. Nincs oda. Úristen. Nem, ez gáz. Na mindegy, srácok, és tudjátok, hogy mi a probléma? Hogy az a probléma, hogy a legtöbb ember azért is áll ehhez így, érted? Mert pontosan az arról van szó, hogy azok az emberek, akik harcolnak az olyan homofób emberek ellen. Érted? Ők sérülnek a legjobban ezektől. Érted? Mert egyszerűen, de hidd el, hogy ők. Igen. Mert ha valaki azt mondja, hogy én meg vagyok, jó van, legyen valaki, valaki legyen, nem? Érted? Minden is meghal egy ilyet, akkor azt mondja, hogy na jó, nem mentek a picsába. Igen. Most csak mondtam valamit. De jogos, igen. Csak károkat okozol, érted? Igen. A szélsőséges idióta faszt, azt még mélyebbre nyomod, érted? Aki, érted? De aki szerintem emellé ráadásul oda is áll, no. Az tudja, hogy nem meleg, meg nem. Jó, dehogy. Tehát, dehogy. Ezek azok az emberek, akik szerint ez jó. És biztos vagyok benne, hogy nem is melegek. Szóval nem értem. Igen. Szóval alapvetően az a nagy probléma egyébként ezekkel a fajta beszélgetésekkel, hogy az emberek dobálóznak mindenféle szóval. Homofób vagy, meg genderfób, meg a faszom, meg mit tudom én. Ide figyeljetek. Elfogadták a világban azt, hogy vannak emberek, akik homoszexuálisak. Elfogadták a világon azt az emberek, hogy vannak transzneműek, akik egyszerűen egyik napra a másikra úgy döntenek, hogy mostantól ők az anuszihűtő, ez van. Nincsen ezzel semmi gond. Mindenki úgy él, ahogy akar. Senkit nem befolyásolunk. Érted? Nincs ilyen. De semmibe. Azért, mert már ez nagyon régóta megvan, hogy mindenkinek megvan a magánszférája, mert senki nem ugat bele. Uh-huh. Érted? Jani nem mondja nekem, hogy hagyjam abba a dohányzást. Érted? Nincs ilyen. Jó, persze ez egy elég light-os példa, de ez van. Érted? Igen. Mert az első gondolat az emberek, hogy éj, azt akarja, hogy tovább éljek, a második maga az, hogy olyan faszt ugatsz bele. Ha? De most komolyan. Mi van, bűnös vagyok? Stb. Érted? Ez a... Érted? Igen. Nem pofázunk bele más életébe. És ez így van jól. Érted? Ez így van jól. Hogyha valaki, mit tudom én, holnap azt mondja, hogy ő férfi helyett nő lesz, élje úgy az életet, ahogy szeretné. Nincs ezzel semmi gond, és nem is volt vele gond. De az, hogy egy ilyen világot élünk, és elértük a célokat, érted? És ez nem. És nem értik meg azt, hogy ez az egész ilyen sima bitching. Sípolnak az emberek, ja. Bazd meg, mert unják az életüket, Geci. Igen. Nem tudom megérteni. Igen. Hát sodról erre már sokat beszéltük, mi nagyon rossz helyzetben vagyunk itt Pistivel. Ezzel a VR, ez nem eléggé PC. Jaj, nem PC. Hát nem, amúgy. Igen, de azt vágod egyébként, hogyha te ázsiai lennél, én meg fekete, akkor lehetnénk rasszisták, ezt vágod, ugye? Persze, hogy ne. Azonnal lehetnénk rasszisták, így van. Hát ez milyen dolog már? Igen. Sajnos ilyen. Srácok, most mondok egy másik dolgot. Még egyszer mondom. Mi nem vagyunk homofóbok. Vannak homofób emberek, akik így gondolkoznak. Mit lehet ezzel ellen tenni? Érted? Tehát most vágod. Nem tudom, hova sorolni ezt a dolgot. Ő gondolkodik valahogy. Érted? Van egy véleménye, ami saját maga alkotott valamiről. Lehet, hogy nem a legfelvilágosultabb, meg lehet, hogy nem a legkorhoz illőbb gondolkodásmód, de van egy gondolata. Érted? Nem folytjuk vízbe a lapos földhívőket se, pedig, érted, na. Tehát ezzel nem lehet mit kezdeni. Én csak azt nem értem, hogy miért kell ennyire nagy túlzásokba esni. És mondom még egyszer, alapvetően az LGBTQ community-t sajnálom nagyon, hogy azok az emberek, akik nem tudnak még dönteni amellett, hogy milyen véleményt formálnak erről az egész világról, azokat elveszítik ők. És ők szenvedik a legnagyobb kárát. Na, és rendkívül szívesen beszélnék, abban a community-ből bárkivel, bármilyen beállítottságú emberrel arról, hogy mi a vélemény erről. Hogy, mert én nem akarom elhinni azt, érted? Hogy ez így jó. Érted? Mert most mit mondjak? Mondok egy szélsőséges példát, és akkor hát, hogyha összejön. Mit tudom én? Mi a autókedvelők vagyunk, érted? És akkor
csatlakozik hozzánk egy negyedik, ötödik ember, aki szintén autókedvelő, érted? És ez egy klub, yeah, meg fuck yeah autók, és ő egyik nap elmegy a motoros találkozóra, és kitesz egy táblát arról, hogy aki nem négy keréken jár, az egy fasz. Attól én jól érezném magam. Ez az nézet, hogy képvisel minket, akkor csak motorosok. Tehát így nem. Ez az embereknek megmondott, hogy halad, figyelj, húzz a faszomba. Érted? Kb. Ez amúgy jogos, ugyanaz. Tehát így, ez mégis milyen dolog? Ja. Érted? Ez pontosan ez olyan, mint hogyha a 30-as évek férfi klubjaiból kijött volna egy öltönyös, szivaros ember, érted? És elment volna egy társaságnőhöz elmondani, hogy jó szarok vagytok. És így, yeah, man, stop! Elmondta neki. Ez így, tehát ez így hogy? Ez mitől jó? Ki szeret? Ki akarja ezt? Senki. Nem, egyszerűen nem tudom megérteni. De amúgy ezek jó példák, mert tényleg ez van. Érted? És az a nagyon durva egyébként, hogy érted, ezt várják a Disney-től. Hát, öcsém, a Disney az olyan PC, amilyen PC csak lehet. Hát, azt tudom. Szerintem. Tehát azok öreg, azok direktbe. Tehát már gázmódon is. Mindenki? Érted? Ez tényleg így van. Ott volt a háttérben egy kukás, az is meleg. Az oroszlán kielvés volt meleg, nem tudom mi. Biztos. Nem tudom. Ja, nem tudom. Valami biztos, hogy volt. Hát a majmok között van. Ezt mondom. Na mindegy, nem is ez a lényeg. Érted? Tehát ez a nagy probléma, ráadásul egy olyan céget baszogatnak, ami meg alapvetően egyébként úgy áll ezekhez a dolgokhoz. Nem, tényleg ahogy. Nagyon komolyan veszik ezt a Disney-nél. Timon és Pumba. Ott van. Már arra nincs bizonyíték. Nem tudom, tudod mi van? Nekem az a véleményem egyébként, hogy az ember, tudod, amikor egy műsort készít, vagy filmet készít, vagy egy sima livestreamet, bármit. Szerintem a humor egy nagyon fontos forrása annak, hogy az ember jól érezze magát. Nem állandó, de érted. És az a durva, hogy manapság már elítélik azokat az embereket, akik viccelődnek ezekkel a dolgokkal, érted? Mikor mi azt mondjuk valamire, hogy buzis. Amit mi már megbeszéltünk egyébként a meleg társadalom egy részével, és nekik teljesen rendben van, mert ők felfogták, hogy miről beszélünk. Az igazság, hogy engem az bánt a mai társadalomban a legjobban, hogy a PC-ség miatt egyszerűen már nem olyan a világ, mint volt. Érted? Nekem ez a nagyon nagy probléma vele, hogy őszinte legyek. Érted? Hogy az emberek nem értik meg azt, hogy nem úgy működik már a világ, ahogy. Pedig amúgy jó volt ez olyan romlottan, egy kicsit mindig jó volt. Ugyanúgy, ahogy a dark humor is működött mindig, meg mit tudom én, érted? Igen. Tehát annak idején is, mikor viccelődtek, tudod, mit tudom én, halott emberekkel, meg mit tudom én, akkor is mondták, hogy jó, nem illik, meg udvariatlan, meg minden, de hát ez csak egy hülye gyerek, az butáskodik. Érted? Nem az volt bazd meg, hogy valaki viccel, érted, és akkor megbántott egy egész community-t, és száműzik a Vénuszra. Tehát ugye a világon nincs ilyen. Ja. Érted? Szóval ez van. Mindig megvolt az, aki szerint nem volt vicces, meg mit tudom én, de hát érted? Nem, SPC, nem mondhatom. Igen? Nem, csak azon gondolkozom, hogy tényleg régen ilyen szempontból nem volt ez probléma. Az elfogadással volt probléma. Így van. De az már szerintem, ezt már beszéltük, azon már túl vagyunk. Abszolút túl. Legalábbis, hát, hogy mondjam, egy nagy része a világnak túl van. Mert még mindig vannak olyan részei a világnak, ahol rohadtul ítélik ezt a dolgot. Igen. De igen, azért az elfogadásra már nagyjából szerintem mindenki túl van. Alapvetően, hát hogyha a globális mértékét nézzük, akkor igen. Igen. Tehát én is azt gondolom, hogy manapság már olyan dolgok miatt hullámvölgybe kerülni, erről beszéltünk már, amik régen problémák voltak, már azért nincsenek meg. Hát nem nagyon. Azért nincsenek meg. Tehát aki azt mondja, hogy jelenleg ugyanaz a helyzet, mint mondjuk a 90-es években, azzal, hogy valaki mondjuk felvállalja egy meleg, az nem tudom, melyik bolygón él. Hát nem. Vagy nem tudja, hogy mit csináltak akkor ezekkel az emberekkel. Nem a kormány, nem a törvény, az emberek. Az emberek, ja. Öreg, igen. Nem mutogattak rájuk. Meg nem kiröhögték őket, meg nem vették fel a munkahelyükre. Hanem agyon verték az utcán. Hát sajnos, érted? Igen. Na, én azt gondolom, hogy ezt beszéltük már, hogy fokozatokkal jobb a helyzet. Itthon. Most igen. Itthonról beszélek, mert ebben a szempontból nem tudok külföldre beszélni. Igen. De hogy volt jobb, mint most? Ezt ki beszél erről? What? Nem volt jobb, mint most. Pont hogy lett volna jobb? Tehát, hogy akkoriban hiányzott az elfogadás az emberekből. Azért most nem fognak valakit agyonverni az utcán, amiért úgy néz ki, ahogy szerintem. Vagy már kevésbé, akkor maradjunk ennyi. Van olyan, akinek ebből az esetleg
hogy azt sugáljuk, hogy az jobb volt? Én ezt nem értem, hogy hogy. Pont neked nincs közöd ez a, ez a, ja, ez nem, a visszalépési nem, papírhoz? Nem, azt mondtuk. Biztos, hogy nincs? Azt mondtuk, hogy olyan szempontból volt jobb az a, az a kor, vagy az a korszak, hogy nem volt ez a PC-s dolog annyira téma. Nem de, kellett ennyire. De, az, a kor, de az a korszak, az, az, tehát az, az nem az a korszak, érted? Már a 2000-es évek, sőt, meg a 2010-es években is megvolt még az. Igen. Úgyhogy, ja, ez egy ilyen ügy. Nehéz nekem ez. Nehéz nekem ez. Én úgy érzem, hogy egy csomó ember, aki, aki még mélyebbre húzza ezt az egész tematikát, valójában egyik ilyen közösségnek sem a tagja, egyszerűen divatból csinálják az emberek. És ezt nem értem, hogy hogy lehet ez divat. Hát nem tudom én sem. Ja. Passz. De tényleg, hogy, hogy hogy lett ez divat. De az lett amúgy. És minden nap kitalál valaki valamit. De megint a végletek. De érted? Tényleg. De tényleg nem tudom elképzelni, hogy valaki gyűl, és így, mit kéne még elbaszni? És akkor ezen gondolkozik. De komolyan. Mi az, ami nem annyira PC? Keresünk valamit. Megint belekötöttek, ugye, mert a, ugye a James Bond oldalról, igen? Ugye most kinyilatkozták végre azt, hogy tehát, hogy James Bond nem lett női karakter. Igen. Ezt. Igen. És ezzel igen. is mindenki problémázott. Tehát, hogy így... De... Megírtak annak idején egy történetet, miszerint van a 007-es 007 ügynök, akinek James Bond a neve, nevétől függetlenül férfinak született, és jelenleg is annak gondolja magát. Ez a történet. És bazd meg, 2020 van, az interneten mindent el tudsz érni, ha tudás hiányába vagy, emiatt férfi. Így van megírva. Érted? Amiért bazd meg, a Gyűrűk urában Frodo sosem lehet sárkány, azért, mert ő hobbit bazd meg. Hát igen, igen. Az kész. Lehet sárkány barátja, több is. Érted? De ő bazd meg hobbit. Mert ez oda van írva. Ja. Igen. Most ezzel mi olyan nagyon nehéz? Érted? Tehát ilyen a világban nincs. Csináljátok azt bazd meg, hogy James Bond, aki egy férfi karakter, végigszalad az utcán egy akciójelenet keretében 200 transzneművel. Fuck yeah! De őt így írták meg, most mit csináljam? Hát ez, jaj, hát ez van. Tehát ez van, és kész. És az a baj, hogy 2020-ra erre a felvetésre tudod mi a válasz? És a transznemű? Aj, nem már. De nem rohadsz, az! Rohadsz, meg van írva, hogy nem az, kész. És meg. Erre mi a válasz 2020-ban? Hol van írva? Hogy nem az? Hol van leírva, hogy nem az? Aj, ne! Te rohadt szemét, tudom. Utolsó, szélsőséges, fasiszta, gimnazista fasz. Ez van. Na mindegy. Én nem értem, hogy ezekkel, amikor ilyen szélsőségekben mennek el az emberek, hogy azokat bántják, akik megpróbálják megvédeni azokat a dolgokat, amik voltak. És tudjátok, hogy mi a probléma ezzel? Ugyanaz a probléma, ami nekem a bajom a legtöbb dologgal a világon. Érted? És tudom, hogy nagyon fájdalmas. Mondd már meg nekem, hogy miért a hamburger húspagácsát csinálod vegánra. Megmondom neked, miért James Bondot akarod nőnek csinálni? Miért nem csinálsz egy új történetet, amiben egy hölgy a szuperhős, vagy a baszóügynök? Vagy egy transznemű? Vagy egy meleg? Miért nem írsz egy új sztorit? Miért a régi szar baszod szét? Én nem értem. Hát mi bajod van? Mi baja van a mai világnak? Miért van az, hogy az új gondolatmeneteket nem tudják realizálni? Miért kell valami régi, úgy megteremtett dolgot megváltoztatni. Akkor ez, akkor, ez az a izé, érted, hogy tudod mit? Tudod mit, Jani? Megvetted a legújabb okostelefont, nekem meg nincs rá pénzem? Nem fogok kőkeményen dolgozni, nekem is legyen, összetöröm a tiédet. Hát, és akkor egyikünknek se lesz. Ha! Ez a gondolkodásmód, ami, hogyha mert így fordítod le... sokkal gáz. Nehezebb létrehozni. És ki ezért, nem szarja de, le, de ezért van ez. Ezért van ez. Még amúgy is szerintem azt a kort éljük, amikor tényleg ez az ilyen, nem is tudom, hogy mi lehet ennek a hivatalos neve, de hogy régi dolgokat szeretik visszahozni az emberek. Szeretik visszahozni az emberek, ja. De a régi dolgok, sajnálom, hogy ezt mondom, olyanok, amilyenek. Hát ja, csak hogy átalakítják meg ilyenek. Ezt csinálják. Mint ahogy látok a CSN izét, a hordozhatós magnót. Csak a Spotify ment rajta. Jó, én értem, de az a baj, az, hogy a régi dolgokat szeretik visszahozni. Én nagyon szeretem a régi dolgokat, de a Ryan közlegény megmentésében az ellenfél nem lesz soha PC. Bocs.
Ez van. Mocskos nácik. Igen. Most mit csináljak ezzel? Nem nézem meg, mert olyan film, hogy... Ez van. Miért nem alkottak új dolgokat? És figyelj, és a, tehát az, hogy az ilyen, tudod, ilyen csökött agyú faszok, mint én, azoknak nem jön be a csak női Ghostbusters, érted? Én nem magyaráztam, hogy nekem miért nem jön be az a film. Van, akinek bejött. Gondolom. Őszintén, nem azért, mert nők. Van, akinek bejött. Rengetegen imádják a Fast and the Furious-t. Rengetegen, óriási rajongótábora van. Nem lenne belőle már 9. rész, bazd meg, hogyha nem lenne sikeres. Vannak új dolgok, amik működnek. Hát ja. Hát néhányan nézték ezeket a New Wave szarokat, amiket nem tudok megnézni. Ez a Divergent, meg a Twilight, meg a mi a faszom volt a másik szar, a tűzgenyó, nem. 50 árnyalat. A éhezők viadala, meg ilyen hülyeségek, érted? Hogy nem tudom valami ilyen olcsó. Meg a Maze Runner. Érted? Érted? Ilyen, nem tudom, azok gyakorlatilag a tíniket. Ilyen ehető marihuana után felébredt emberek kitalálnak ilyen... Az fullosan ez az ilyen, nem is tudom, 12 és 16 év között. De működne! Hogy nem működne? Működnek, persze. Sorozat lesz belőlük, óriási siker, mámia, faszom, működik. Ja. És nincs vele semmi baj, nyugodtan nézzék, bánja faszom. De működnek. De ne mondja nekem valaki azt, hogy az új dolgok nem működnek. Nem, kúrjuk szét a Star Wars-t. A segédje fogva, igen. Mint a South Park részben az Indiana Jones-os rész, emlékszel rá. Igen. Öcsém, amúgy elmondanám, mondtam már, de gyakorlatilag a legnagyobb zsenik a South Park készítői, akik valaha a földön jártak, mert a féljövőt megjósolták. Érted? Igen. Már akkor. Egyszerűen eszméletlen. Mint a Simpson család. Így van. Az szintén zseni. Az is. Egyszerűen eszméletlen. Ja. Hát, sajnos ez van. De amúgy mondom, azért csinálják ezt, Pisti, ami miatt csinálják a remake-eket a filmekben, meg mindent. Ja. Igen. A régi cuccokat hozzák vissza, és valaki elcseszi, valaki meg csinál egy jobbat. Igen. És az a legnagyobb probléma egyébként ezzel, hogy legalábbis szerintem, hogy ahogy már megbeszéltük ezt is sokszor itt a reggeli háhákban, ez még mindig a kisebbség a Földön. Nem a többség. De a kisebbségnek egy borzasztó hangos része. A sztárok, a zenészek, stb. Akik kifejezik az egyetértésüket ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, és a véleményt formálják a Földön. És lehet, hogy ők a kisebbség, akik ilyen szélsőségesen gondolkodnak, de befolyásolják azt, hogy nyilvánosan hogy lehet megnyilvánulni. Érted? Ja. De csak néhány ember van, aki összeesőségesen gondolkodik. Tényleg? Mondjál le valamit a tévébe, ami nem PC. Próbáld ki, hogy mi fog történni a kisebbség miatt. Az is el fog ítélni, bazd meg, aki azt tudja, mi az a tévé. Örökre. Véged van. Social network van. Véged van örökre. Mint ugye a South Parkban a Randynek, aki a szerencsek elébe kimondta az embert is szót. Érted? Igen. Az a rész pedig erről szólt. Hiába a kisebbség. Hiába van mondod azt, hogy nem, mert amúgy egy csomó ember ugyanúgy gondolkodik, meg normálisan gondolkodik. Igazad van, hála Istennek. De emiatt a része miatt a világnak a nyilvánosság megváltozott, és ezt hallják az emberek. Amúgy igen. Ez folyik a tévéből. Érted? Néha olyan jókat mosolygok, érted? Mikor így látok ilyen posztokat a Facebookon, rendesen undorító vagyok, gusztustalan, nyugodtan küldjetek a faszba. Facebookon látok ilyen debreceni csoportokat, tudod, meg minden, és hogy megosztanak valamit, ami nem PC, érted? És ott látom alatta az 50 körüli úriembert, aki beszól, hogy valami nagyon nem PC-t. És olyankor így ülök, hogy meg. Van még ilyen része a világnak, és ebben a mocskos lyukba ülök, de jó. Nekem jó. Én nem vagyok olyan, de akkor is jó. Érted? Különlegesnek érzem magam. De nem sokáig lesznek ezek, Pisti. Micsoda? Nem sokáig lesznek már ezek. Nem. Valóban nem. Nem, ez meg fog változni. Igen. Lerúgták az atombombát a ára. Kik? Kik? És miért atomot? Én hidrogénes vagyok. De miért? Hm? Most miért? Ez az atombomba? Milyen atombomba? A PC-ség? Nem, a PC-ség nem atombomba. Vannak atombombák a világon. Magyarországon vagyunk. A PC-ségnél van sokkal nagyobb atombomba. A magyaroknak nem ez a legnagyobb problémája. Hát nem. Magyarországnak tudjuk, mi a legnagyobb problémája, amiről nem beszélünk, és arról külön lehetne napokat beszélgetni.
De nem. A Merian? Somiho, néha. Néha a Merian. Igen. Atombomba. Én azt gondolom, hogy mi ebben a műsorban kellően nyitottak voltunk mindig, és nekem sose volt, mondom még egyszer, problémám ezzel, és én továbbra is elfogadok mindenkit. De az ilyen szintű világrendet feszegető dolgok, nem, ezek nem jönnek be. Figyelj már, szubornyiban maradt a chat. Szerintem nem maradt, hanem valaki úgy gondolta, hogy... Nem, most visszatekert, nem láttam. Nem? Maradt, vagy tették? Mindjárt kinyomom. Jó, várj! Lehet, hogy amúgy Grétának igaza van, és ledobják az atombombát. Na, most már jó. Ja, hogy direkt volt Biszok, ne haragudj, nem vettem észre, pedig itt görgettem, kerestem. Azért mondtam, hogy direkt. Ja nem, de gyakorlatilag már egy jó 20 perce az. Ah, jó, igen, én is itt azért nézem. Hogyha valami gázzal Biszok, nyom vissza. Nem kell. Sorry. Hadd tolják, bányafaszom. Bányafaszom. Megjött a bomba, az biztos. Na mindegy, és amúgy tök érdekes, mert csomószor beszéltünk ilyen dolgokról egyébként, már így a reggeli műsorban ezekről, és tényleg úgy gondolom, hogy megpróbáljuk éretten kezelni ezeket a dolgokat, mert vannak kérdések a világon, amik rosszak. És lehet, hogy valaki most csalódik, mert ő alapvetően homofób gondolkodású, vagy mit tudom én milyen, érted? De én azt mondom, hogy ha valaki felteszi a kérdést, a mai világban az, tehát, hogy normális dolog-e az, hogy valakivel másképpen bánnak, vagy máshogy viselkednek azért, mert homoszexuálisok, azt mondom, hogy nem normális dolog. Ez a saját dolga, úgy írja az életét, ahogy szeretné, és pontosan ugyanúgy kell értékelni őt, mint bármelyik másik embert. De amúgy ilyen szempontból az egész PC-ség azért is egy fasság, mert ennyire a homofóbot is kéne védenünk, nem? Neki nem lehet saját véleménye? Homofób. Hát most érted, az a baj, hogy engem biztos, hogy felakasztanának, ha azt mondom, hogy neki legalább van. Hát de most... Azért, mert nagyon rossz a példa. Persze. De amúgy sok embernek, akik ilyen rohadt vókok, nincs saját véleményük. Ja, hát az igaz. Mert meg sem tudja mondani, hogy miért pofázza azt, amit mond, de nem ez a lényeg. Szóval, még egyszer mondom, tehát olyan világban élünk, ahol olyan dolgokon gondolkodunk, olyan fantasztikus eredményeket ér el az emberiség, amikkel azokkal kell foglalkozzunk, és nem lehet ilyen dolgokon fennakadni. Egyszerűen nem lehet. És nekem sincs ezzel bajom. Érted? Ha valaki holnap kitalálja, hogy ő, mit tudom én, nő volt, és holnaptól férfiként szeretné élni az életét, miért ne tehetné meg? Milyen hatással van ez rám? Miért bassza valakinek ez a csőrét? Én még egyszer mondom, teljesen elfogadom. Hol kezdődik az én állatságom? Ott, mikor valaki odajön és azt mondja nekem, hogy basszam meg, mert pöcsöm van. Hát, jó. Na, akkor beszélgetünk. Mert az nem normális dolog. Vagy hogy mert én miért nem vagyok homokos. Vagy ilyesmi. Na, az, hogy ne, hagyja még én. De én hiszem azt, hogy a normális emberek, akikbe 100%-ig beletartoznak a melegek is, nem mondanak ilyeneket. Igen, így van. És nem tudom, nekem ez a problémám. Hogy miért kell baszogatni a másikat? Érted? Unatkoznak. Vagy fogalmam sincs, de tényleg nem tudok rájönni, hogy miért jó ez. De kérdezem én, tehát hogy miért normális az, hogy érted? Én nem baszogatok egy transzneműt azért, mert az. Ő miért baszogat engem azért, hogy nem vagyok, mit tudom én, nem járok swinger klubokba olyan emberekkel, akik egyszer mit tudjam én, mik voltak. Érted? De szerintem, nem mi? Tudom. Te élsz, ahogy élsz, én élek, ahogy élek. Engem is elítél, tudod, hány ember elítél engem? Azért, mert milyen hangom, mert ordítok, mert dagadt vagyok, mert minden. De ezek az ilyen nagyon radikális gondolkozású emberek csinálják ezt. Mondja példákat arra, hogy milyen kettős mérce van a világon. Tudod, akiket szar le mindenki, bazd meg? Na. A kicsiket. Kicsiket? Nem a gyerekeket. Ja, hogy a kis... A kicsiket. Igen. Ha? Mi van? Bemész, bazd meg, most hallgattam nem régen. Bemész, bazd meg, egy kocsmába, egy piszoárba, bazd meg, és kis dobozra kell állni, húgyozni. Érted? Amúgy igen. De ha te belengsz, bazd meg a műcsöcsöddel, meg a szőkehajaddal úgy, hogy tegnap még te voltál Tóth Sándor, bazd meg, akkor guruljon a veres szőnyeg, vagy meghaltok mind. Ja. Ő meg bassza meg magát. Az úgy azon a plafonra, mi? Igen. Tehát mi? Abszurd a világ ez a baj. Meg a boltban is nehezebb ruhát találni a kisebbek. De senkit sem érdekel. Le van szarra. Kit érdekel? Nem érdekes senkit. Igen. Nem, ezt például nem értem. De jó, de ez csak egy dolog. Ezt a múltkor hallottam.
Én is erre gondolok egyébként pont, hogy szerintem olyan dolgok zajlanak a világon, amik tényleg lényegesek. Az, hogy mi történik a Földdel, mi történik a klímával, nem olyan szinten, mint ahogy csinálják az emberek, még egyszer mondom, és te, hogy úgy gondolkozol, nem leszel a felszentelt papja, bazd meg a környezetvédelemnek, hanem elmész a picsába. Most nem ez a lényeg. Foglalkoznunk kell a Földdel, foglalkoznunk kell a klímaváltozással, foglalkoznunk kell azokkal a problémákkal, amik az életünket érintik. Óriási döntések vannak, problémák vannak világon, rengeteg sok, itt háború, ott téhezés, itt téhezés, érted? Lehet segíteni, lehet időt rászánni, faszom tudja, hogyha nem akarsz senkinek segíteni a világon, segíts magadon, de nem, csak Brie Larson, bazd meg! Miért nem fekete? Összered, bassza, Captain Marvel, már is készül, bazd meg, egy csomó szar. Most már tegyük rendbe, ez a legnagyobb problémát. Igen. Hagyjuk. Veszedelmes. Nem tudok rájönni, hogy hogy jönnek ezek a gondolatok valakinek az agyába, meg hogy terjeszti ezt el? Érted? Hát úgy, hogy a lapos földet. Amögé is rengetegen beálltak. Meg a kondenscsíkok mögé, meg a... Vagy lehet, hogy valami influenzás. Influencer. Keresetek rá a Google-ön. Hashtag space is fake. Go on. Nagyon jó lesz nektek. A testedeknek. Ez van. Borzasztó. Én nem tudom. Nem tudom. Azt is nagyon sajnálom egyébként, hogy rengetegen, például, tehát higgyetek el, hogy óriási sérül az egész, szerintem, hogy is mondjam, az egész erkölcs, mint olyan, és az egész elfogadás része a világnak amiatt, hogy rengetegen nem mondják el a véleményüket. Mert nem merik elmondani a véleményüket. Hogy kiállna bazd meg, mit tudom én, egy színész, vagy egy zenész, és azt mondaná, hogy elfogadok mindent, de meg kell húzni egy határvonalat, ami megkülönböztet egy fizikust egy óvodában homokozó gyerektől. Igen. Tehát, hogy van, amikor komoly dolgokról beszélgetünk, és van, amikor gyakorlatilag poénkodnak, vagy nem tudom, mint ez a Brie Larson, azt tudsz. Vagy mi? Ja. És ez nagyon veszélyes. És erre képes ez a kisebbség. Igen. Akikben nem tartoznak bele a melegek. Ezek simán hülyék. Érted? Ja. Sem másfajta részei, pedig mindig próbálok. Érted? Az LMBTQ community-t mondani, mert nem csak a melegekről beszélünk. Nem. Csak már amúgy nehéz így képen maradni, hogy most ki kicsoda, micsoda. Meg van az a sok zászló. Nehéz képben maradni, az biztos. De figyelj, de nézd, de pontosan ez a lényeg, érted? Pontosan ez a lényeg, hogy mindenki éli az életét úgy, ahogy. Nem kell ítélni embereket, érted? Ja. Nem kell ítélni embereket. Amúgy itt valaki kérdezte, hogy szerintem mikor kezdődött ez az egész. Hát fogalmam sincs. Mert meg volt ennek... Régóta, ez nyugatra jött ez a dolog. Na hát. Ez a wave. Na hát. Ülnek az emberek Hollywoodban, érted? Amúgy tényleg. Akik úgy élik az életüket, ahogy, tehát példaértékűen, ahogy kell. Tehát gyakorlatilag ugye 90 csík után... Menjünk teniszezni? Ne menjünk. Figyelj, Frank! Igen, Jones? Szívjunk el még egy csíkot, aztán kezdjük el nyomkodni egymás golyóját. Hát, ha jó lesz. Oké. És ezeket az embereket kell követni. Akik szétkokózták az agyukat, bazd meg, reggeltől estig 40 évig. És ezekre nézel, és amit ő mondta, szólt fel. Annyira büszke vagyok rá. Érted? Pedig gyakorlatilag a nyálkahártyája nem létezik. Megszűnt az orbitorla. Igen, adjuk. Nem, amúgy tényleg ők ott találták. Fogalmas is, hogy mikor kezdett az egész. Tényleg. Hát, na régen. Egy 10 éve biztos. Há? Jó. Ez az egész PC-s dolog. De még szerintem régebben, 15. Nem tudom. Igen. Bizony, beleülünk gazdagodott meg Escobar. Csak ez a nagy problémám. Értitek? Srácok, a koronavírusról beszéltünk már. Megmondtam nektek, ha nem nézitek a műsort, akkor ne nézzétek. Nincs ilyen lébecolás. Érted? Nem lehet egy éves beszélgetésbe csak úgy becsatlakozni. Hát igen. Szóval... A 60-as évekből megmaradt túlélő hippik agyfasza. Figyelj, a hippi kultúrának is egyébként alapvetően voltak jó részei. Érted? Ott is ez volt a probléma, érted? Hát igen. De most nézd,
az, hogy az ember, most gondolj bele ugyanúgy a gyökereibe a hippi kultúrának, mint a mostani dolgokba, amikkel problémád van. Alapvetően ők békét szerettek volna a világban, hogyha az emberek nem halnak meg olyan ügyekért, amikről nem is tudnak, meg nincs is semmi közük hozzá ahhoz, hogy most egy családapa azért megy egy másik országba meghalni, ahol még sose volt, mert valaki azt mondta, hogy azok rosszak. Érted? Ez ellen harcoltak. Érted? Gyakorlatilag halálra LSD-zve bazd meg, a benzinkút melletti olajos pocsolyába pucéron baszni az utcán, az nem ez. Érted? Ők is az alapgondolatot, ami egy helyes, jó dolog volt. Az egy jó dolog volt, igen. Így mutatták meg a világnak. És ez nem és a világnak ez nem tetszett. Hát, ja. Ez pontosan ugyanolyan dolog. Érted? Nem kell szételesdézve félpucér nőként stoppolni a rendőröknek, akik megkérdezik, hogy kurva vagy-e, aztán elküldöd őket a faszomba, ahhoz, hogy megértesd valakivel, hogy a háború rossz. Igen. Ez van. Ez van. És... hát Hendi, ők nem írtak hülyeségeket az internetre, ez tény. Mert ők élőben csinálták a fasságokat. Igen. És gyakorlatilag ennyi. Megváltozott a világ, nem változott meg a világ, mert ma mi van? Ugyanezt tudom mondani. Nem kell élőadásban elmondani, hogy minden fehér ember egy utolsó rasszista rakás szar, és hogy minden karaktert el kell baszni a világon, és mindenkinek olyan szinten PC-nek kell lennie, hogy azt is el kell fogadjuk, hogyha valaki pedofil, mert ilyen is volt már, stb. Ahhoz, hogy meggyőzz embereket arról, hogy a homoszexuális egy normális dolog. A homoszexualitás egy normális dolog. Nem kell ezt csinálni, ahhoz, hogy meggyőz. Ugyanúgy, hogy a hippinesek kellett volna azt csinálni, amit csináltak, ahhoz, hogy meggyőzzék az embereket arról, hogy a béke jó. De most ebben mi olyan bonyolult? Hülye emberek mindig voltak, bazdmeg, akik egyszer idióták voltak, érted? A világ annyit változott, hogy akkor megverték őket bottal, most meg van, aki mer beszélni róluk. Ez igen. Ez igen. És nem mondom azt, hogy az jobb volt. Mert szerintem mindenki számára jobb úgy élni a világot, hogy nem vernek meg minden hülyeségért. Mert mondom, ez tényleg, amit mondott Pisti, ez komoly. Emlékszem, hogy volt egy ilyen hullám, hogy a pedofilokat is el kell fogadni. Én emlékszem. A Hollandiában volt egy párt, nem? Én beszarom. Ja, valami volt. Valami párt volt az? Is. Igen, igen. Vagy mi a faszom? Sajnos, hogy van ilyen a világban. Mondjuk ezeket azért kicsit eltüntetném a világ felszínéről ezeket az embereket, de hát ez van. Sajnos ilyen van. Politikai párt volt, ja. Politikai párt volt, és el akarták fogadtatni azt, hogy lehessen, kapcsolat igen. 12 évesek és bármilyen korúak de között, meg ilyenek. Lehet, hogy még fiatalabbak között is, nem? Nem hiszem. De volt egy ilyen párt, és ezt el akarták fogadtatni a világon egy országban. Hát igen. Kegyetlen amúgy a világ, hogy ilyen van. Ott meghúztak egy határt. Érdekes. De hogy engedhetik, hogy ilyen legyen, érted? Várjál még. Aha, kegyetlen. Várjál még. Mert ugyanúgy, ahogy a gyerekeket nem nélkül nevelik, lehet, hogy eldönteti azt is, hogy hány éves. A gyerek? Igen. Ja, értem. Ja, értem. Tehát egy 12 éves azt mondja, hogy 18 vagyok. Mm. Mert annak érzem magam, értem. Mm. Meglátjuk. Nem tudom egyébként, srácok, hogy mi miatt alakultak ki ezek a dolgok. Nem tudom, mitől torzult el így az emberek gondolkodása. Az biztos, hogy az új dolgokkal kapcsolatban ellenállóak az emberek, ez teljesen igaz. De még egyszer mondom, én annyit tudok tanácsolni, hogy józan észnek meg kell maradnia. Értedek? És abba az erkölcsi csatasorba be kell állni, ami így a civilizációnak még ez a néhány tartófok piszkálója. Amiben igenis beletartozik az, hogy el kell fogadni a másik embert. Mindegy, hogy milyen. Mm. Ez egy alapvetés. Úgy, hogy nem ölünk meg embereket az utcán, mert az rossz, ugyanúgy ez is egy alapvetés kell legyen. Azon felül legyen meg a véleményetek a dolgokról. Ez van. Mert hogyha te azt mondod nekem az utcán, hogy szerintem minden buzi halljon meg, azt fogom mondani, hogy bazd meg, takarodj meg a kurva anyába, milyen fasra akart beszélsz te itt? Meg egyáltalán honnan a picsából jöttél? Érted? Meg szerinted, hogyha eltűnsz erről a föld színéről így, hogy pim, valaki észre fogja venni. Sőt, ennél még sokkal durva dolgokat fogok neked mondani. De azt mondod, hogy
te úgy érzed, hogy a te morális szintednek azért az már sok, mikor valakit azért baszogatnak, mert nem fekete, akkor azt fogom mondani, hogy lehet, hogy egyetértek veled abban, hogy nem értem, hogy hogyan fordultunk erre a pontra. Ja. Igen. Mert igenis, vannak dolgok, amikkel kapcsolatban, tehát érted, a világ változik. A 60-as években nem zajlott volna ez a beszélgetés. És ami régen volt, az nem feltétlenül jobb. Nagyon sok része volt a régi világnak, ami katasztrófa volt. Olyan dolgok történtek, amik ma már olyanok, tudjátok, hogy így viszked az ember tőle. Hogy valakit agyonvertek az út mellett, mert fekete, és senkit sem érdekelt. Arra azért ma is azt mondja egy ember, hogy bazd meg. Azért ma ilyen történne, azért azt a kurva. Na ugye, ott van ez a... Nem? Az a morális szar ott van benned, amitől összerándulsz. Érted? Az ott van bent. Az magától jön. Érted? Mm. Az egy kurva egyszerű, érted, teszt az embernek, hogy amiről azt gondolja, hogy gáz, az ilyen... Baszki. Érzed azt magadon. Nem kell azt mond, amit ő mond. Tehát ez egyszerűen hihetetlen, hogy valakinek lógatják a mézes madzagot az orra előtt, és megy utána. Nem hiszem el, hogy te nem tudod azt mondani, hogy jó, akkor most belegondolok abba, hogy igen, ez az ember transznemű. Uh-huh. Mit vált ez ki belőled? Az alapján nem tudsz véleményt alkotni, komolyan. Követned kell valami 8-szkár díjas, nem tudom én milyen fajta embert ahhoz, hogy valaki megmondja, hogy ez rendben van, vagy nem, magadtól nem tudod eldönteni magadban, hogy mi a véleményed. Ezt nem tudom feldolgozni. Jó, hát ez gáz. Ezt nem tudom feldolgozni. És ez sok esetben oda-vissza is így van egyébként. Jó, például a rasszizmus. De sok esetben amúgy ezek az emberek ilyen rejtett rasszisták. Valójában rejtett rasszisták, de a másik oldalon is létezik ez a példa. Ja, persze. Aki rasszista. Nagyon rasszista. Az is olyan. Tehát annyira primitív gondolkodásmód a rasszizmus, hogy nagyon sok esetben két észérvet oda dobsz, és így látod, hogy már imbolyog. Amúgy, ja. Nem is mindegyik bűnöző. Érted? Mert annyira primitív szar. Csak nincsen egyszerűen, nem tudja végig gondolni, nem teszi fel magának a kérdést. Inkább amiatt kellene aggódni, bazd meg, hogy az evolúció csúcsán járunk, baszki, és ilyen egyszerű dolgokat nem tud valaki megcsinálni. Hogy megkérdezze magát, hogy rendben van ez, hogy így gondolkodom? Mm. Erre sem vagyunk képesek, ilyen fejlettek vagyunk, bazd meg. Érted? De a kocsi tudjon fingra táncolni. Mert akkor ez nem a jövő. És ezt most nem izében mondom. Ja, az érdekli. Csak két kamera van a telódon. Érted? De az, hogy te olyan hülye vagy, bazd meg, hogy képtelen vagy megérteni azt, hogy nem lehet valaki gyűlölni a bőrszíne miatt, az nem baj. Mm. Az nem baj. Csak a világ fejlődjön tovább. Igen. Milyen a rejtett rasszista? Aki nem meri kimondani. Igen. Aki direkt azért mond mást, hogy elfogadják őt. Hogy elfogadják őt. Igen. Pedig valójában radikális gondolkodása van. Pedig valójában mit tudom én, tényleg nagyon, hát nagyon rasszista. Igen. De tényleg, egyébként talán azt mondom, hogy a mai happy hournek ez a legnagyobb, a romantikája. Tudjátok, mint a mémképek. Amikor látsz egy embert a legújabb Galaxy S20-szal a kezében, a legmodernebb technológiával a kezében úgy, hogy nem képes felfogni azt, hogy mi a baj azzal, hogy gyűlölsz valakit azért, mert fekete. Tehát ilyen intelligencia szintű embereknek ilyen eszközöket árulnak. Igen, amúgy pont ezt akartam mondani, hogy valószínűleg ehhez intelligencia is kell. Hát elég komolyan kell. És akkor azon csodálkozó, hogy nem tudja beállítani be az meg az e-mail fiókját benne, amikor annyira hülye, hogy nem képes megérteni, hogy nincs különbség két ember között. Hát igen. Azért ez lenyűgöző néha, ha belegondolsz. Érted? Vagy hogy valakinek a világon az a legnagyobb problémája, az meg, hogy Brie Larson miért nem fekete és meleg. Hát, ja. Az előítélet ez egy másik dolog, Tarbin, amúgy. Sajnos amúgy nagyon sokan előítéletesek vagyunk. Igen, teljesen normális, hogy mind különbözünk. Oké, ez jogos, ez így jobb. Miért csak a feketék vannak gyűlölve? Nem csak a feketék vannak gyűlölve, haver. Lemaradtál egy ilyen komoly eseményről, amit második világháborúnak hívnak. Én úgy emlékszem, hogy abban is volt részük a feketéknek, de ott egy egészen másik népcsoport kapta például. Hát elég csúnyán. Szerinted csak a feketékkel van gondja az embereknek, vagy a rasszizmusnak? Én nem tudom. Nem. Úgy hallottam, hogy azért elég komoly hátrányban vannak a keleti emberek.
olyan okos emberek élnek például Magyarországon, lehetett látni a televízióban, akik most gyakorlatilag utálják a Magyarországon élő kínaiakat, mert biztos vírusosak. Jaj, ez... Na, Érted? Kiakadtam valamelyik. Érted? Azt te bazd meg, a Facebookon a belpolitikát ítéled bazd meg Magyarországon. Úgy, hogy ilyen hülye vagy bazd meg. És hagyják neked, hogy gépeljél. Na mindegy. Én láttam. Okay? Na mindegy, hagyjuk. Oké? Okay? Érted? Szerinted csak a feketéket utálják. Ha, mit kaptok szegény indiánok, akik amúgy Native American-ek? Hát, azok mit kaptak csak azért, mert máshogy éltek, ha? Igen. Mit kaptak értük? Hm? Ez ilyen? Ez eléggé borzalmas dolog. Ez ilyen? Ha mondjuk az, mondjuk az indiános téma az egy kicsit, hogy is mondjam, az nem teljesen rasszista. De gyűlölték őket. Mert ott inkább a vallási... ellentétek miatt volt. Ez igaz. Meg hát perce a föld. Ez igaz, de azután evolvált. Jó, hát igen, utána tehát a rasszist, már... az amerikai az rasszisták, alap... az amerikai rasszisták gyűlölték az indiánokat a 60-as években is. Igen, de az alapgondolat az nem az volt, hanem tényleg a vallási különbségek. Az alapgondolat. Igen. Az, hogy egy fekete ember alsóbrendű, az alapgondolat annak idején nem azért volt, mert tudod, magasabb volt a fekete bűnözési ráta. Mm. Érted? Hanem így gondolkodtak róla. Ja, ja, ja. Utána a 60-as években már az volt a rasszizmus a feketék ellen, hogy ugye mind bűnözők, meg stb. Meg ez, stb. Mindig megvoltak az okok, ez biztos. Igen. De rasszizmus mindig, mindig. Mindig létezett. A fehér ember volt, érted? A white power volt a az felvilágosult volt. Ember, az összes többi ment a picsába. Én ezt csak azt akartam, hogy nem csak a feketéket érintette a rasszizmus. Igen. Őket egy egészen más probléma érintette, a rabszolgaság, amely katasztrofális dolog. Na ne basz már, Tidus papa, köszi. A Budapesti Gazdaság Egyetem, gondolom, közleményben adta ki, hogy a kínai diákok, illetve akik velük kapcsolatba kerültek, azok ne menjenek iskolába. De hogy? Egyetem voltak otthon? Jó, mert Debrecenben volt, ugye, most ez, itt is kiadtak egy ilyen közleményt, a Debreceni Egyetem, 5 diákot nem engedtek ugye vissza, mert ők hazamentek az új év miatt. Igen, és Wuhaniak is voltak köztük. Olyan területekre mentek, ahol volt koronavírus, és nem engedték őket az, de az egészen más. Mint hogy azt mondod, hogy ne találkozzanak emberekkel. Ez mi? Na jó. Ha te mondod. Ezt nem is értem. Robert Spooner, igazad van ebben. Ezt nagyon sokan leplezik, és rengeteg mindent elkövetett már az Egyesült Államok, hogy ezt levakarja magáról, de gyakorlatilag a történelem nem hazudik. Az Amerikai Egyesült Államokban volt a legnagyobb rasszizmus a világon. Ja, hát és mai napig ott a legnagyobb. Egyébként igen. Igen. Az egy speciális olvasztó tégeje a világnak, ami gyakorlatilag az egyik legnevetségesebb alapvetésre épül. Tehát fehér embereket zavar az, hogy odajött egy csomó bevándorló, akik maguk is bevándorlók voltak. És oda mentek, mint bevándorlók. Ezért nevetséges az egész. Hogy azok az emberek a saját földjükről beszélnek, ahova betámadtak a külföldiek, akiknek úgy lett a saját földjük, hogy az amerikai őslakosoktól elvették. Azt kiirtották mindet, a kultúrájukat, a civilizációjukat, meg mindent. Ezek az emberek kikérik maguknak az országukat. Lehetséges az egész. De hát az... ez is normális a világban. Pécsenek kell lenni. Ez van. Hát gáz. Nem. Aztán átvittek néhány fekete embert Afrikából dolgozni. Ne is van. Satöbbi. Szóval... Ne is van. Ott borzalmas, ott borzalmas. Hát gáz. Kalap, ez az egyetemi cucca, ez is nagyon gáz. Nem, nagyon, ez most ez a koronavírusos téma, ez itt nagyon-nagyon rosszul vette ki magát. A köszi, Kalap. Valaki hallottam, és hallottam olyanról, hogy most tönkre ment ilyen kínai étterem is. Hát igen. Mert hogy nem mennek be az emberek enni. De az olyan. A durva, hogy érted, olyan emberek nyilatkoznak, akik magyar állampolgárok, 30-valahány éve itt élnek, azóta nem voltak otthon. Én nem tudom. És az emberek így próbálnak távol maradni tőlük. A leggázabb dolog a világon az emberi hülyeség, a nem tudás.
Érted? És így... És ez sose volt ciki, bazd meg, hülyének lenni. Elmondtam már. Ez a menő ma. Manapság menő hülyének lenni. Hát, sajnos. Nem tudom, hogy történt ez, bazd meg. Nem tudom. Mert az a durva, érted? Hogy ha fasz vagy, legyél az. Érted? De ne azért legyél fasz, mert hülye vagy. Érted? Tehát, hogy ilyen nincs a világon. Érted? Ha te egy rasszista állat vagy, aki gyűlöli a kínai embereket, érted? Akkor te egy fasz vagy, érted? Ami gáz. De a sokkal gázabb az meg, ha azért félsz a kínaiaktól, mert hülye vagy. A sokkal gázabb. Mit nem lehet ezen megérteni? Ja. Borzalmas. Igen, igen. Na mindegy, srácok, beszélgettünk témákról. Hát igen. Maradjatok nyitottak, ne legyetek rossz emberek. Ez egy komolyabb pénteki happy hour volt amúgy. Én azt gondolom, hogy az üzenet az még mindig az. Pixel, ezt már megbeszéltük sokszor. Nézd meg, mi az a happy hour. Ez nem az. Az ilyen nem egy boldog óra. Sör. Nem, és nem értem. Amikor a happy hour megy, akciós a sör. A happy hour soha nem boldog óra. Nem. Megvan, hogy mi az. Értedek? Na jó, elmondom most az egyszer utoljára, jó? A happy hour az az időszak az éttermekben és a kocsmákban, hát főleg nyugaton, amikor alapvetően alacsony a forgalom, és nem azok a legbővebb órák, igen, amikor a legtöbb ember van. Ez általában ilyen kora délután szokott lenni, vagy késő reggel, mint ahogy ez a happy hour is, jaj, van. Amikor nincs forgalom. És olyankor általában a kocsmákban és az éttermekben, a bárban féláron van a pia. Így van. És olyankor a pulthoz összerendeződnek emberek azért, mert olcsó, és olyan emberek, akik nem ismerik egymást, is szóba legyednek, beszélgetnek egymásról mindenféle fasságról. Így. Ez igaz. A happy hour. Ami nem attól happy, hogy boldog, hanem attól, mert külföldön így hívják. Így van. És fontos, hogy $5 a feliratkozás a happy hour alatt, ez nagyon fontos tudni, de amit akartam mondani, ami még a témába vág, és köszi szépen, hogy valaki felhozta, nézz meg a gyerekeket egyébként, ebben az egész rasszista dologban, számtalan ilyen videó van a YouTube-on, nézzétek meg, amikor valaki először találkozik egy ázsiai, tehát egy kisgyerek először találkozik egy ázsiai gyerekkel, vagy egy feketével, vagy ilyesmi, ezek eszméletlen jó videó, szerintem tök jó, hogy basszus, látszik az, hogy eldeformálja az agyunkat a sok info, amit kapunk az életünk során. A gyerekeknél nincs ez meg. Nincs. Az emberekben. Tudják, hogy ő is egy gyerek, és kész. Lehet, hogy van valami vicces megjegyzése a kinézetével kapcsolatban, de nem bántó, és így ez a legszebb az egészben, hogy ott látszik, hogy mi az a... Amikor egy ember egy emberrel találkozik. Tökre példát lehetne venni a gyerekekről is. Ja. Igen. De mindegy. Letisztáztuk, micsoda. Srácok, délután hard mode lesz. Igen. Nagyon péntek van. Ezt most mondom. Legalábbis nekem. Az. Úgyhogy nagyon pénteki happy hour lesz. Nagyon péntekig ott lesz. Péntekig ott lesz. Peregni fog, mint a szar. Én már előre látom. Hát nyomni kell. Nagyon durva lesz. Nagyon pihentek leszünk. Itt van. Ez a nap májában baszva, most mondom, mert begyakoroltattam az idegrendszeremet az elmúlt egy órában. Úgyhogy... De ez jó lesz ez a mai nap. Ez egyértelmű. Úgy fogkodozni, mint az állat. Az biztos. Search and destroy. Mindjárt. Tudom, mit kell kipróbáljunk amúgy a hardcore-t? Azt mondtad, próbáljuk ki. Hardcore-t kell kipróbálni, bazdmeg. Úristen. Jani, percek alatt olyan triggernök leszünk, mint a szart. Jó, nem baj, nem baj. Nem fogunk hardcore-ozni, nem. Csak kor, csak bemegyünk team deathmatch. De miért? Nem már. Ne! Menjünk egy hardcore, legalább egy kör hardcore-t. De van hardcore search and destroy? Hogy nem? Hát akkor menjünk. Hát van egész playlist. Akkor menjünk. Kör. Na mindig, nem menjünk. Dehogy nem. Nem menjünk. Srácok, kettőkor találkozunk, jó? Hardcore. Ügyesen. Csak hardcore. Szevasztok.